Horváth Réka és Horváth Lackó a következő vendégünk, akiket várunk itt szeretettel, és kapnak egy plusz széket is, mert hogy megpendítette Robi, hogy vannak, akik különleges dolgokat csinálnak, például jogáznak. Hát most itt a lámpa alatt kicsit szaunázni is fognak, mert itt azért nekünk egy kicsit melegebb éghajlatot kaptunk, de bízunk abban, hogy a jóga majd ezen is átsegíti őket. Egy mikrofont kaptok, majd akkor így adogatjátok egymásnak, foglaljatok helyet. Tudtátok Robiról, hogy jár kondizni? Most kibeszélhetjük nyugodtan. Tudjuk, igen. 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 Azt mondja, még egy kicsit itt marad, megvárjuk majd a pikáns kérdésekkel, amíg elmegy, jó? Megszületett a kisfia kétszer olyan izmos. Hát igen, de csak a jobb karja, mert azzal emelgeti. Ha már ő mondta, hogy azért nem olyan főnök, aki észre lehet venni azt, hogy járt-e aznap a konditerembe, vagy nem, ti mit tapasztaltok vele kapcsolatban ilyenkor? Nyugodtabb, amikor sportolt aznap? Igazából nem találkozunk vele. Mármint... Ja, hogy konditerem után már be se jár dolgozni. Tehát ez a legegyszerűbb. Mármint reggel. Tehát ő elkezdi a munkáját már 9 óra környékén, mi 10-re megyünk próbára, az első próbára, és akkor összeszoktunk futni, hogy hello, hello, de az épületben más úton közlekedünk. Uh-huh. Említette azt is, hogy azért igyekszik a színház picit sportosabb benyomást kelteni, meg nektek azért szükség van a jó kondícióra, azt gondolom. Teljesen más bioritmusban éltek, mint egy átlagember. Nektek este kell top formában lenni. Mennyire kell ehhez fizikálisan is top formában lenni? A saját tapasztalatom azt mutatja, hogy ahogy teltek az idők, most töltöttem be a 60-at, és akkor vissza tudok tekinteni, akkor még 30-40 évesen még megy. Eljártunk futni is, az Ózontól ki a vasútig, aztán vissza, így heti 2-szer legalább, és aztán azok is elmaradnak, mert az ember elkezd fáradni. Nagyon sok a munka a színházban, és hogy nem tudom, mennyire ismerik a munkánkat, de hogy igencsak sok stresszel jár, de hát más munkák is sok stresszel járnak, és akkor egyszer csak az embernek egyre jobban esik az ital, a feszültséget valamit módon, tehát nehéz. Akkor már megszámolatlanul jön a cigaretta, és ezzel párhuzamosan a sport meg csökken. A fáradtság erősödik, először lehangoltság, aztán már depresszívebb lesz az ember, és akkor jönnek a Xanax, meg ez az ilyen kis encsem-bencsem dolgok. És ahogy ezt megtapasztaltam az életemben, mondtam, hogy mármint én, hogy na ebből elég legyen, mi azért még szeretnék a színpadon eltölteni néhány szép évet, és ez olyan 10 évvel ezelőtt kezdődött, amikor ugye az első vészharang beütött. És akkor valahogy a sors, a jóisten hozta, hogy a felesége elment egy ilyen jóga shoppingra, hogy mondják ezt? Workshopra, és láttam, hogy milyen a hatását rajta. Na várja, biztos, hogy ott volt? De ezt majd ő elmeséli. És akkor én is fogtam magam, mondom, hogy egy életem, egy halálom, én ezt kipróbálom. Elmentem, kipróbáltam. Hát először furcsa volt. És amikor a 3., 4. alkalom is megtörtént, egyszer csak valami változás kezdődött el a dologban. Nem is olyan könnyű dolog az, ahogy a filmekben mondják, hogy jaj, jóga, és akkor gúnyolják általában a dolgot. No, ez nem igaz. Az alapgyakorlatokon kívül kőkemény munka. Tényleg van olyan, hogy addig tartjuk a pószt, de addig, és úgy jössz, hogy kiesel belőle. Tényleg, amíg betoljunk szinte. Volt, hogy ki is estünk belőle. Igen, és akkor én beleszerettem a dologba, és eljárunk Juhász Ágihoz, aki egy nemzetközi vizsgás jóga tanár itt Nyíregyházán. Nagyon jó, és a dologhoz még hozzátársul az is, hogy figyelembe veszi a pszichológiai és a mentális hatását. Ugye ezt több ezer éve kitalálták. És azon kívül, hogy ez fizikailag tökéletesen megfelel egy jó mozgásnak, azon kívül az embernek a lelkét is elkezdi rendbe rakni, és egyszer csak elpárolog az italéhség, a cigaretta is csökken, és máshogy látja az ember a világot.
Tehát ez azért rövid történet. Jól emlékszem arra, egyszer egy interjúban talán azt mondtad, hogy amikor kipróbáltad a jogát, és talán a második alkalom után, hogy miért nem találtam erre rá hamarabb? Igen. Tehát, hogy ekkora hatással volt rád. Igen, és ez azóta is tart ez a szerelem. Na Réka, mesélj nekünk egy picit. Mi volt azon a workshopon? Hát ez nem is egy workshop volt, igazából nekem Juhász Ági nagyon régi ismerősöm, barátnőm. Tudtam, hogy jógaoktató, de amikor az Iyengar tradícióhoz kezdett járni, és ott tanulni, ez egy másfajta metódus, egyszerűen sokkal inkább az ászanák, az álló, tehát sokkal inkább maga a pózok azok, amik arra a hangsúlyt fektetik. Ez leginkább a tradíció, Iyengarról elnevezett tradíció miatt van. Benne nagyon sok volt az energia, a tűz, és ezért le akarta vezetni, és ezért lett főleg a pózok neki a meditatív elem érdekes módon. Hát én úgy találkoztam Ágit Istvánbe, eljártam hozzá, de igazából nem fogott meg, és amikor ő ezt elkezdte tanulni, akkor pont egy olyan darabot próbáltunk, ahol kérte a rendező, hogy jogapózokat csináljak. És elég maximalista vagyok, úgyhogy szerettem volna azt tényleg alaposan akkor átgondolni, hogy is van. És akkor elkezdtem járni hozzá, és akkor kész. Megtértem végképp. Tehát, hogy ez egy olyan, onnantól kezdve, hogy az ember hogy áll meg, hogy feszülnek be az izmok, a rugalmasság kérdése, ami nagyon fontos, a futásnál is nagyon fontos. Nagyon sok olyan ember van, aki kondizik, viszont egyszerűen nagyon nehezen jogázik. Mert kötöttek olyan az izmai? Kötöttek az izmai, igen. Tehát itt ez most, hogyha csak a fizikai szintet nézem, akkor ez egy hihetetlen fókuszált állapot, egy meditatív állapot, amiben erőt fejtünk ki. Most függetlenül attól, hogy ez az erő egy izom összehúzás, vagy egy lazítás. Tehát én azt tudom mondani, hogy ez tényleg ez egy nagyon, számomra egy nagyon jelentős része az életemnek a jóga. És nálad is ilyen komoly változások voltak, mint Lackónál? Tehát ezt tapasztaltad, hogy innentől kezdve kicsit felszabadultabb vagy, nyugodtabb vagy, akár a gondolatokat könnyebben rendezi az ember, a feszültségeket másképp vezeti le? Hát engem mindig nagyon érdekelt a pszichológia, úgyhogy nekem része volt az életemnek megfigyelve azt, hogy én soha nem ittam, szóval nem volt része az életemnek ez a fajta oldás. A dohányzás igen, és az valamelyest tényleg a színházzal jött, a színházi munkával jött. Azért ez egy nagyon kiélezett idegrendszeri állapot, mikor az ember a színpadon van, még most is érzem, le is izzadok olyan szóval, hogy van egyfajta, ugye a figyelem, ami az emberre szegeződik, azért az egy olyan kiélezett, egy felemelt állapot valahol. Na most ezt ráadásul mi reprodukciókat hajtunk végre, tudod? Tehát egy bepróbált darabot újra és újra azon a módon próbáljuk függetlenül attól, hogy milyen állapotban vagyunk, létrehozni. Ez nem mindig könnyű, mondjuk így. És van biztos sokan, akik futnak, azok tapasztalták, mert én is szoktam futni, hogy ez a gondolatrohanás, amikor egy ilyen spirál indul a fejbe, a gondolatspirál, azt a monoton mozgás, mint például a futás, az rettentő jól oldja ki, kiszellőzteti tulajdonképpen. Legalábbis én valahogy ezt olvastam egy helyen, de nagyon pontosnak találom, kiszellőzteti. A joga is ilyen, csak más módon. Tehát ott a koncentrációt viszi a test. Ez most kifejezetten az Iyengar jogára gondolok, mert azért a tradíciók között van különbség. Úgyhogy igen, tehát nagyon sokat hozzáadott ahhoz, amit én gondolok, vagy érzek a világról.
És igen, kapcsolatom lett a testemmel, és ez nagyon fontos dolog. Nekem a jogánál lett kapcsolatom a testemmel, ha bár egyébként táncoltam. Tehát, hogy ez is érdekes, csak volt egy hosszú idő, amikor ez kimaradt, mert ugye pesti, vagy Pest melletti lány vagyok, vagy nő, vagy asszony, vagy nem is tudom. Úgyhogy mikor ide lejöttem, akkor valahogy így nem nagyon találtam, meg nagyon be is kapott a színházi légkör, úgyhogy nem nagyon volt alkalom rá, hogy kijárjak táncolni, és akkor kimaradt egy hosszú idő, úgyhogy... Fontos egyébként nálatok, mondjuk akár, ha már ezt említetted, a táncot. Táncos darabnál, énekes darabnál, vagy uram, bocsánat, egy olyan darabnál, ahol fel kell öltözni nagy meleg bundákba, stb. Nehéz ruhákba, azért oda kell kondíció rendesen. Tegnap olvastam pont az egyik énekes, a Miley Cyrusról, hogy úgy gyakorol például a koncertek előtt, hogy a futópadon futás közben énekli a dalait, hogy tánc közben is lihegés nélkül elő tudja adni. Horváth Margit színésznő, aki tudjuk, hogy fantasztikus hangja van, és nagyon sok zenés darabban szerepel, ő fiatal korától kezdve úgy énekel, úgy tanulja a dalokat, hogy közben fut, vagy mozog, szóval csinálja magát a mozgást is, hogyha például tánccal jár, hogy amikor oda kerül a sor, akkor ez egy természetes dolog legyen. Nektek van akkor a jogán kívül valami, plusz most Paulina jutott eszembe a tegnapi koncerten, Robi biztos ott volt, hát ő is végigugrálta gyakorlatilag az egész koncertet. Nektek van, mondtad, hogy te jársz futni. Ugye azt gondolom ad egy alapkondíciót még pluszban. Igen, de én a futást alapvetően a mentális állapotom miatt csinálom, furcsa módon amiatt csinálom, és szakaszosan futok. Nem tudom, hogy ezt jól fejezem neki. A testvérem amatőr futó, úgyhogy tőle nagyon sokat tanultam. Tehát én gyorsan gyaloglok, és aztán egy szakaszban futok, aztán gyorsan gyaloglok is. De leginkább figyelem azt, hogy mi történik a fejemben. És akkor szoktam utána egy kis erőnléti edzést csinálni, és utána szoktam jogázni. Úgyhogy abban... Azért az úgy együtt már nem rossz. Nem, és aztán utána még relaxálok is, és az összesen 2 óra. Szóval ezt hetente 2-szer megcsinálni azért az nagyon jó lenne. De erre nem mindig van alkalom, valamikor csak egy részét tudom. Lackó, te mindenben partner vagy? Tehát ha kell, akkor beszállsz te is akár a intervalledzés. Ugye jól mondom, nagyjából az, amit csinálsz, ez a szakaszos. Igen, körülbelül a relaxáción kívül mindenben együtt csináljuk. Úgy, ahogy a Robi is, a Réka többször megy, de én is konditerem van, és az is szakaszos, mit tudom én, van 8-10 alkalom, és akkor egy kis szünet van a dologban. A futás már régóta valahogy tényleg olyan az időbeosztásunk, hogy egyszerűen nagyon nehéz már azt csinálni, mint régebben, hogy futottam az erdőben, hanem futópad van otthon. És akkor arra fölmenni, hát nem sokat, de azért az is van, hogy ilyen többféle mozgást összerakni. Képzeld el, hogy azt hiszem egy német úriember volt, aki most pár éve a Tour de France-t otthon úgy tekerte végig, hogy szobabiciklin. Tehát nézte a tévében, hol járnak a szakaszon, igyekezett tartani azt a tempót, felesége hozta neki a frissítőt, betették a ventilátort, hogy legyen menetszél is, stb. Szóval akkor neked meg mondjuk itt az atlétikai VB kapcsán a férfi 1500-at a simán futópadon akár. De ez teljesen valóságos, mert az elme valóban úgy fogja akkor fel, hogy ez így történik. Meg egyébként csak Robinak akarom mondani, hogy próbáld meg, hogy zenét hallgatsz, miközben futsz. Ja, és akkor nem olyan unalmas. Igen, tehát, hogy az unalom, vagy valami, tehát, hogyha úgy érzed, hogy unatkozol, akkor én szoktam zenét hallgatni. Annak idején a német pilótáknak volt például ilyen Wagnert tettek be pont a második világháborúban, hogy feltüzeljék őket. Hát Robinak majd tegyetek be egy kis Wagnert, attól gyorsabban fog nem is Wagner, de valaki, valami nem feltétlenül klasszikus. Jó, akkor Scooter. Lehet neki. Egyébként mosolygunk rajta, de nem olyan könnyű a Robinak, ugyanis fent az igazgatóirodában, mint ahogy mindenhol a színpadról megy egy műsorhang.
A WC-ben is, a tárakban, bárhol, ahol elérhető a színpad, a színpadi munkások, vagy a színészek, vagy amerre elmennek, tele van így hangszóróval mindenhol, és ő az igazgató irodában minden áldott nap, minden egyes színpadra hívást, a próbáktól kezdve a kellékest kérek, ezt kérek, mindent hall. Tehát az, hogy még futás közben is tegyen valamit a fülébe, ja, és amikor mennek a főpróbák, akkor a műzikeleknél, vagy bármely zenésnél a teljes dalkészletet tudja fejből szerintem. Mert minden áldott. Hát főleg, amikor mondja a rendező, na még egyszer. Micsoda öröm lehet ezt mondjuk végighallgatni többször. Többi kolléga mennyire fogékony arra, amit ti csináltok? Mondjuk sikerült-e még valakit rávenni, akár a jogázásra, akár a futásra? Igen, én magammal rántottam Lackót a jogázásra. Is. Szinte magammal. És aztán sok olyan kollega volt, akit még magammal rántottam, és akkor tulajdonképpen így jött össze a pályázat keretében, hogy akkor legyen ebből de már előtte volt egy állandó csoport színházon belül, akik elkezdték ezt csinálni. Annyira összejött, de bocs, hogy átveszem a szót, de hogy a színházba eljött Ági, mi megvettük az összes dolgot, amikkel matrac, ilyen zsák, olyan zsák, téglák, stb., mert eszközöket is használ ez a metódus, és a színház megfizette. És fizette a jogaoktatót, és azon mindig megjelentünk több mint 12-13-an voltunk általában, és ami nagyon jó szám. Aztán a Covid... Többnyire színészek egyébként, tehát hogy színészek voltak legfőképpen ezeken a foglalkozásokon. Igen, eleinte az igazgató úr is megjelent, de aztán szép lassan lekopott. De ezt a Covid aztán keresztbe vágta ezt a dolgot, de annyi még maradt, hogy annyian összejövünk mindig, hogy plusz egy órát a saját termében tart nekünk az Ági. Tehát meg vagyunk ott is 8-an. Megvan egyébként, mondtad, hogy 8 edzés, azért összejön. Robi, megvan, hogy ki az, aki a bérletnek a felét ledolgozza, csak hogy visszakapja majd az árát. De mondtad, hogy 7-8 edzés után már megkapjátok a bérlet árának felét, a kondi bérlet árát. Tehát ilyen értelemben nekünk van otthon egy kis kondi szobánk, vagy hogy mondjuk. Na várj egy picit. Akkor most gyorsan számoljuk össze, futni jársz, jogázni, relaxálni, kondizni. Néha azért kondizni azért. Azt otthon? Az időközönként. Tehát amikor olyan időszak van, amikor nem próbálunk, csak előadásaink vannak, akkor tudunk mi is főleg délelőtt eljárni konditerembe, hogy egy másfajta közegbe legyünk. Egyszerűen leginkább arra van szükség, vagy olyan gépekkel dolgozunk, ami otthon nincs. De otthon van futópadunk, súlyzónk, jogaszőnyegünk, téglánk. Néha azért próbálni is bejöttök még, vagy csak edzés van most már? Nem, egyébként nagyon fontos pont az izomzat megőrzésén, azt gondolom. Sokan akkor eszmélnek rá, hogy belenéz a tükörbe, és azt mondja, hogy pár évvel ezelőtt még erősebbnek tűntem, vagy már nehezebb felmenni a lépcsőn, stb. Tehát ha nem akar az ember kigyúrt nagy darab lenni, de ahhoz, hogy megőrizze az izomzatát, fontos. Például akár a kondizás, meg nektek a jóga, mert ahogy mondtátok, ez fizikálisan is azért egy megterhelő dolog. Elmesélhetek egy történetet, nem akarom mutatni nézőket, de most otthon voltam édesanyámnál, ő 83 éves. És több mint fél év eltelt, mire haza tudtam menni, Baja mellett lakik lent a déli országhatáron. És hát meglepődtem, mert hogy nagyon jól bírta magát, neki az élete a munka. Anélkül, hogyha nem tud dolgozni, akkor vége. És azt láttam, hogy úgy hívjuk, hogy evez a kezeivel, hogy lendületet tudjon venni, se a dereka, se a háta, minden. És akkor elmondta, hogy miről van szó, és akkor elkezdtük a legalapvetőbb dolgokkal, nagyon kicsit falhozzálással, aztán a szőnyegen hogy tartja, hogy fogja, stb. Ilyen nagyon alapvető jogagyakorlatokat csinálni. 3 hétig csináltuk, boldog, fogod cicám, hogy eddig tudta fölemelni így a kezét. Amikor eljöttem, már ki is fordította és felrakta. Ezt csinálja 83 évesen, és táncolt, hogy olyan boldog, hogy bár az öregség terhe és azzal az elmúlással való szembenézése eltűnt 3 hét alatt. És nagyon egyszerű dolgokat csinál, szépen fokozatosan minden nap. Hát ez jutott eszembe arról, hogy mondtad, hogy milyen lényeges dolog kondit tartani, és az izmokat dolgoztatni, és nem hagyni, hogy azok leépüljenek.
lassan azért ti is tarthatok akár órát is akkor ezek szerint. Már referencia megvan hozzá. Lackó, én nagyon örülök neki, hogy te is megtaláltad ezt a mozgásformát, Réka meg, hogy visszatalált egy picit ugye a tánc után a sporthoz és a mozgáshoz. Hát maradjon meg bennetek ez a lendület. A anyukádnak meg további sok sikert kívánunk a Köszönöm, jogában. átadom. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Köszönjük.